Határozottabb és gyorsabb haladásra lenne szükség az egészségügyben tapasztalható feszültség oldására. A Magyar Orvosi Kamara szerint 150 milliárd forinttal többet kellene fordítani az ágazatra. Az egészségügy szinte minden területén vannak kisebb-nagyobb problémák, az érdekképviselet szerint. Elsősorban a rendszer finanszírozását tekintve kellene sürgős lépéseket tenni. A kórházak adósságát többször is konszolidálta az állam, de több intézmény csak szoros költségvetési követés mellett tudja stabilan tartani az ellátást. A munkaerőhiány, az orvosok elvándorlása az egészségügy több területén is jellemző. Elsősorban arra lenne szükség, hogy olyan intézkedéseket hozzanak, hogy az orvosoknak a fejében meg se forduljon az, hogy ki kelljen menni külföldre. Tehát olyan munkakörülményeket kellene teremteni, olyan fizetést kellene adni, ami miatt megéri itthon maradni. Mert hát, hogyha azt nézzük, azért Németország például, de más európai országok is gyakorlatilag a mai világban karnyújtásnyira vannak. Néhány órás autóúttal gyakorlatilag bárki Németországból már haza tud jönni, tehát távolságok már igazándiból nincsenek, viszont a fizetésekben pedig azért sokszoros különbségek vannak, tehát azért tényleg nem arról van szó, hogy most havonta néhány tízezer forinttal keres Németországban többet egy orvos, hanem azért nagyságrendekkel több pénzt tud onnan hazahozni, tehát elsősorban ez lenne a fontos, hogy olyan munkakörülményeket és olyan fizetést megadni az orvosoknak, ami miatt megéri itthon maradni. És hát ugye nem csak az orvosokról van szó, azért azt hozzáteszem, hanem más egészségügyi dolgozók, nővérek, ápolók, stb. A Magyar Orvosi Kamara végzett egy olyan számítást, hogy éves szinten körülbelül olyan 150 milliárd forinttal kellene többet áldozni az egészségügyre. Ez nem csak a béreket jelenteni, hanem akár ilyen technikai fejlesztéseket is például. Tehát a kamara számításai szerint éves szinten egy olyan 150 milliárd forinttal már jelentős javulás lehetne elérni az egészségügy működésében, mind technikai, mind humán erőforrás szempontból nézve. A kórházaknak forrásbevonásokra van szüksége, az alapellátást pedig meg kell erősíteni. Egyrészt a finanszírozás emelése itt is nagyon fontos lenne, másrészt, mert ugye hát abból az összegből, amit egy átlagos háziorvosi praxis megkap, viszonylag kevés jut arra, hogy eszközöket tudjanak fejleszteni, ami azért a korszerű betegellátáshoz a mai világban már ugye elengedhetetlen. Ez lenne például az egyik lehetőség. Erre voltak eszköztámogatások, és reméljük, hogy még lesz a jövőben is. Illetve hát ugye arról azért tudni kell, hogy az országban több száz betöltetlen háziorvosi praxis van, ami a többi környező praxis számára nagyon nagy megterhelés plusz munkát jelent. Ezeket a praxisokat kell valamilyen formában kedvezőbbé tenni. Erre is történtek most próbálkozások, de sajnos a sikerek azok meglehetősen mérsékeltek voltak, tehát a tartósan betöltetlen háziorvosi praxisok közül alig-alig néhány kelt el. Egészségügyel folytatjuk a következő percekben. Dr. Adorján Gusztáv főigazgató úr a vendégem. Jó estét kívánok! Jó estét kívánok! Csak néhány olyan területet említettünk ebben a bejátszásban, amelyben egyébként a Magyar Orvosi Kamara nyíregyházi elnöke nyilatkozott, ami égető probléma az egészségügyben, az orvos elvándorlás, a szakember hiány, illetve hát a forrás hiány. Hogyha ennél maradunk, és azt mondják az orvosok, hogy forrásbevonás kell az egészségügybe, akkor milyen területen látható az, hogy hiány? Van, vagy milyen területen tapasztalható elsősorban? Én azt gondolom, hogy az a tény, hogy ugye forrás bevonásra van szükség, ez senki nem vitatja. Azt a tényt, hogy az orvosokat, az egészségügyi dolgozókat jobban meg kellene vitatni, ez senki nem vitatja. Az, hogy egy intézmény, vagy akár egy alapellátási terület is milyen szakember ellátottsággal bír, az gyakorlatilag függ attól is, hogy az ott lévő környezet, az ott lévő munkafeltételek milyenek. Ugye az, hogy elhangzott itt korábban, hogy milyen mennyiségű összegre is lenne tulajdonképpen szükség a magyar egészségügy, ezt kétségkívül igaz, hogy ilyen forrásra szükség van. Azonban azt is látni kell, hogy az elmúlt években azért történtek, olyan lépések az egészségpolitika terén, béremelések, amelyek egy kicsit azért javítottak azon a helyzeten, akár a rezidens programra, ha gondolok, akár a fiatal szakorvosoknak a lehetőségére gondolok, tehát a bérkérdés kapcsán.
ezt tudjuk nagyon jól, hogy forrásra lenne szükség. Szóba került az, hogy hogyan lehet még akár egy intézményt ugye nulla körüli gazdálkodásra serkenteni. Nagyon nehéz, szinte lehetetlen, el kell, hogy mondjam. Azonban csak rajtunk van a felelősség, hogy ezt valamilyen úton módon orvosolni kellene. Több kórház, több intézmény gazdálkodását látják és vezetik. Az elmúlt időszakban többször is volt kormányzati támogatás és kormányzati lépés arra vonatkozóan, hogy az adósságot, a kórházak adósságát konszolidálják, csökkentsék. Most hogy állnak a kórházak? Igen, hát ugye az elmúlt évben 60 milliárd forint jutott a összkórházakra konszolidációra. Ez az összeg, ez alapjában gyakorlatilag nem volt elegendő. Valamelyest a beszállítóknak a beszállítókat nyugtatta meg egy kicsit, tehát nyugodalmasabban tudtuk az évet mi is ezáltal végigcsinálni. A nyíregyházi, tehát a Szabolcs-Szatmár-Bereimi kórházakban 850 milliárd forintot, millió forintot kaptunk tulajdonképpen a konszolidáció kapcsán, ami átmenetileg segített nekünk, de természetesen ezt mi is látjuk, hogy az adósságállomány, ez folyamatosan, fokozatosan fog növekedni, hisz olyan elvárások vannak az egészségügyel szemben, a betegek részéről teljesen jogosan, a legmodernebb eszközöket, a legmodernebb gyógyszereket, legmodernebb eljárásokat várják el az egészségügytől, ez így van normális az részükről. Az elmúlt időszakban szóba került a kancellária rendszer bevezetése a kórházaknál is, hasonlóképpen talán, mint a felsőoktatásban, vagy hasonló célból, mint a felsőoktatásban, a gazdaságosabb működés, vagy az átláthatóbb működés, vagy az esetleges párhuzamosságok megszüntetésére. Hol áll most ez a rendszer? Mi célt szolgálna ez tulajdonképpen? Igen, gyakorlatilag még a kancellária rendszernek a részleteiről az, hogy ez egy megyében hogy fog megvalósulni, erről még különösebb információ nincsen. Államtitkár úr tartott pont a kórházvezetőknek egy tájékoztatót egy 3 héttel ezelőtt, ahol szóvá, tehát elmondta a kancellária rendszernek a bevezetési szándékát. Olyan tapasztalataink vannak, hogy az egyetemek, tehát a Debreceni Egyetem vonatkozásában is már kancellária rendszer van, és ott az ottani eddigi rövid idő tapasztalatok azt bizonyítják, mint ahogy itt a Nyíregyházi Egyetem, most már ugye egyetem kapcsán is, hogy ez egy járható út a gazdálkodás ésszerűsítése, a párhuzamosságoknak a lecsökkentése, az ésszerűsítése, tehát mindenféleképpen ez egy segítséget fog jelenteni, mi is várjuk a részleteket. Nézzük akkor a béreket és a szakemberhiányt, hiszen a kettő összefügg egymással, az tudva lévő, hogy évek óta probléma az orvos elvándorlás Magyarországon, különböző területeken különböző méreteket ölt ez. Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében, ugye az elmúlt években beszélgettünk erről, meg tudták oldani még azt, hogy a kórházban ne legyen vészesen orvoshiány. Bizonyos szakterületeken viszont voltak már átcsoportosítások. Hol tartanak jelen pillanatban? Igen, mi elmondhatjuk a mi kórház intézményrendszerünkben, hogy nálunk jelen pillanatban éppen egy nagyon pontos számot tudok mondani, 51 orvos hiányzik az egész nagy rendszerbe, tehát a Mátészalkafehérgyarmati telephelyünket kapcsolatosan is. Azt látjuk, hogy van egyfajta fluktuáció. Ez a fluktuáció egyébként egy kezelhető mértékű. Az orvosoknál 6%-os a fluktuáció, az szakápoló személyzetnél 7%-os a fluktuáció. Ez egy kezelhető szám, tehát bejönnek a rendszerbe és kimennek a rendszerből. Természetesen érzékeljük mi is országosan ezt a problémát, ezt a helyzetet. Talán abból a szempontból, és kicsit, hogy mondjam, a keleti országrész miatt mondom, talán nehezebben lépi meg valaki azt, mint amit akár Sopronba, Ausztria közelsége mellett egy orvoscsapat meg tud lépni, tehát természetesen tudunk erről a problémáról. De egyébként a legnagyobb fluktuáció az a háttérszolgáltatás, az egészségügyi háttérszolgáltatás van. Ezt érzékeltük, én ezt el is mondtam, legutóbb volt az AEK főigazgatója vagy tájékoztató, hogy ez is egy nagyon komoly probléma, hisz az orvos és az ápoló anélkül nem tud dolgozni, hogyha a háttér nincs biztosítva. És ezzel mindenképpen foglalkozunk el. Egyébként a kiskórházainknál, tehát a északi pólusban lévő kiskórházainknál majdnem minden szakmában hiány van, tehát minden szakemberből. Itt Nyíregyházan a József András kórházban ugye radiológus, reumatológus, pszichiáter, tehát ezek azok az alapszakmák, amelyek hát hiány szakmának számítanak. Hogyha az egészségügyi dolgozókat és az ápolókat nézzük, akkor a szakmacsoportok átszervezésével meg lehet oldani esetleg a szakember hiányt, de hogyha azt kérdezem, hogy melyik a legleterheltebb
legsebzettebb osztály, vagy a legnehezebben kezelhető osztály, akkor mit mond hát erre? Ugye az anesteziológia, mint olyan, ami attól függ, hogy ma már a műtéteknek a elvégezhetőség az anesztéziának a keresztmetszete határozó, mert mindenhol az országban. Tehát ezt mi is ugyanúgy érzékeljük, tehát ez egy nagyon forró pont. Még egy mondattal, ez nagyon fontos, hiszen a 2015-ös évben zártak hatalmas beruházásokat, hatalmas volumenű Európai Uniós támogatású korszerűsítéseket itt Nyíregyházán is, és több telephelyen, Mátészalkán, Fehérgyarmaton ugyanúgy. Hogyan értékeli ebből a szempontból ezt a lépést, a kórházak korszerűsítését? Én azt gondolom, hogy Szabolcs-Szatmár-Bereg megérdemelte ezt a hatalmas beruházást. Úgy fogalmaztunk, hogy ez egy kórház történeti év volt ez a 2015-ös, hisz minden elmúlt ciklusban minden telephelyünkön történt valamilyen beruházás, valamilyen fejlesztés. Ez egy olyan jövőt biztosít, most már meg kell majd tölteni ezeket a csodálatosan szép épületeket, úgy fogalmaztam, szellemmel, még inkább azzal a szellemmel, amikkel rendelkezünk. Tehát én nagyon komolyan és nagyon pozitívan bízok a jövőbe, hisz megvannak a szakembereink, megfelelő szaktudásuk, sajnos vannak a betegeink is, tehát van ki gyógyítani, úgyhogy én bizakodok a jövőtvel kapcsolatosan. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen is a lehetőséget.